Nagy szeretettel üdvözlök mindenkit, én Győrbíró Barbara vagyok, a Kezdjük időben egészségügyi innovációs és preventív alapítvány elnöke. Majd mindjárt kiderül, hogy is jön ez ide. Én fogok csinálni egy fantasztikus emberrel egy interjút, aki bizony, hát én mondanám azt is, hogy egy picikét polihisztor, de hát igen sok dologban szerintem rendkívüli, és én szerintem mindenki meg fogja érezni ezt a fantasztikus energiát, ami belőle árad. Akit még bemutatnék, ő pedig Dr. Zsofia, ő hozta létre a Biobalanced Lifestyle Centert, aminek tulajdonképpen a legkomolyabb üzenete az nekünk, hogy ő, mint életmódorvos és holisztikus gyógyász, ezt a tudomány ágat bele tudja vegyíteni abba, amit most ő létrehozott, és amivel szeretne foglalkozni. Foglalkozunk workshopokkal, különböző kezeléseket csinálunk, és én azt gondolom, hogy tényleg testileg, lelkileg meg lehet újulni majd ezen a helyen, bent az első kerület szívében, Budapest egyik legszebb helyén. Ő fog nekünk fordítani, Zsofi, és át is adom most neki a szót, hogy röviden mondjon pár szót azért ő is, majd még magáról, meg talán angolul is egy pár szót, hogy értse Greg is, hogy most eddig miről beszéltem. Köszönöm szépen a bemutatást. Igen, létrehoztam egy központot azért, hogy teret adjak. Hát a holisztikus gyógyászat az egészen jó szó, hogy tényleg a test, lélek, szellem egységét tudjuk támogatni, és segíthessünk, hogy mindenki maga megtalálja a saját egyensúlyát. És hát nagyon örülök ennek a riportnak, köszönöm szépen. So we are just talking about the center. And who you are, what you are doing, and what I'm doing, and Barbi was talking about the foundation. Cool, very cool. Yes, so can we start? Yep, we can start. Hát akkor nagy szeretettel köszöntelek, Greg, aki ugye a Magic Hands nevet is kapta, mert hogy tényleg csodás kezekkel bír, de erről majd később beszélgetünk. Sorry, I need like short sentences. Right. Sorry. So welcome, Greg, and you are called as Magic Hands, and we will talk about later what do you have this nickname. Nekem az első kérdésem az volna hozzád, hogy mi az a 3 szó, ami téged a legjobban jellemez? My first question to you is, what are the 3 words that would describe you the most? It depends who you're asking. Attól függ, kit kérdezel. I mean, there's asshole. I guess what would describe me the most, from my point of view, az én nézőpontomból, ami a legjobban leír engem. That's a difficult question, really, because I don't see me the way people see me. I mean, ez egy nehéz kérdés, mert én nem látom magamat úgy, ahogy mások látnak engem. I'm passionate about what I do, so yeah, I'm passionate. Én nagyon szenvedélyes vagyok azzal kapcsolatban, amivel foglalkozom. I really want to see people change. Valóban szeretném látni az embereket megváltozni, hogy magukért teremtsenek. And I'm different. Én más vagyok, különböző. And different to most people you'll meet. I have a different point of view around life and death. Nagyon más vagyok, mint mások, és egészen más a nézőpontom az életről és a halálról. And even what health means, the word health. The word health. És az egészségről is. So, yeah, it would be difficult for me. You probably better to ask somebody like Zsofi or some of the others that have been to the classes to say 3 words, you know. What is he? Ez nekem elég nehéz, lehet, hogy jobb lenne, ha megkérdezném valakit.
aki ott volt a tanfolyamokon, vagy engem, hogy mondjon valamit. Köszönöm szépen, hát ebből is látszik, hogy nem volt előre megbeszélve, hogy miről fogunk beszélni, úgyhogy tényleg most őt láthatjuk, és őszinte valóját, és ez így szerintem csodás. So it's visible that we haven't talked about the questions we will like talk about during the Zoom, so we can see the pure you. Thank you. De jönnek könnyebb kérdések is mindjárt. Don't worry, you will have easier questions. I hope so. Remélem. Jó, hát vágjunk bele a közepébe. Kérlek szépen, hogy mesélj majd egy picit magadról, és hogy hogyan is kezdtél el foglalkozni azokkal a dolgokkal, amiket te csinálsz, és akkor majd egy picit így sorrendben végigmegyünk rajta, hogy mik is azok. Could you say a few words about what you are doing and how did you start to do what you do now? Okay. Well, I teach people really how to live in their bodies. How to? Live in their bodies. To be Azt tanítom az embereknek, hogy hogy tudnak élni a testükben. So what does that mean? It means that so many people, they just exist. Ez alatt azt értem, hogy nagyon sokan csak léteznek. They just walk to work, they walk home. Csak elmennek munkába, aztán haza. Like robots. And if you stand in the middle of Budapest and just watch people moving to and from work, they're like robots. There's no thought, there's no emotions, they're just... Olyanok, mint a robotok. Tényleg, hogyha kimész Pesten, körbenézel, látod az embereket menni, és nincsenek ott, csak olyanok, mint a robotok. There's no life on them. And every now and then you'll see somebody who is so alive that they shine in the street, you know? Nincs bennük élet, és alig lehet valakit látni, akinek valóban élet van a szemében, és élő. And really, for me, this was really started when I had 3 strokes and was in a wheelchair. Akkor kezdődött, amikor 3 stroke-om volt, és kerekesszékbe kerültem. And I met a friend of mine who was paralyzed from here down, and she still hadn't given up on life. És találkoztam egy barátommal, aki lebénult nyaktól lefele, teljesen, és mégse adta fel az életet. She was still positive, still studying at university to do a master's degree. Még mindig pozitív volt, és tanult az egyetemen, hogy egy master képzést elvégezzem. I mean, I already had 4 children. She had no children. She was single, 22 years old. Nekem már akkor volt 4 gyerekem, neki nem volt gyereke. So she taught me, just by her actions, to stop feeling sorry for myself. És ő megtanított, hogy ne sajnáltassam, vagy sajnáljam magamat. And really to start to choose to live again. És eldöntsem, hogy igen, megint szeretnék élni. So really, what do I do with people? We teach where we block ourselves, where we stop ourselves, where we don't believe in ourselves. Tehát azt tanítom, hogy észrevegyük azt, hogy hol állítjuk meg magunkat, és hol blokkoljuk le saját magunkat. And where we can actually have a real communication with our bodies. És hogy lehet valódi kommunikációnk, vagy kialakíthatunk valódi kommunikációt a testünkkel. Which can then change how you are. Ami meg tudja változtatni azt, hogy hogy vagy. It literally, you change how you look. Az is megváltozik, ahogy kinézel. I mean, I can show you a photo of me 8 years ago, and I'll share it with you. And you know, it's amazing what happens when we just let go and choose more for life. Tudok mutatni egy 8 évvel ezelőtti képet magamról, és hát szédületes, hogy milyen az, amikor csak elengedsz, és az életet választod. And what happens when we
let go the anger, let go the disappointment, let go the hurt of the past, És mi történik, amikor elengedjük a múlt csalódásait és fájdalmát, and start to live from now. és elkezdünk a mostban élni. So this photo I'm going to show you is where I'm really happy. Mutatok egy képet, ahol én nagyon boldog voltam. I've got two brand new grandchildren 12 days apart on my lap. Ott volt a két friss ropogós unokám. See, I'm really happy. Látod, milyen boldog vagyok? I look kind of old too. Öregnek is néztem ki. And at that point, I was actually wanting to die again. És azon a ponton én megint szerettem volna meghalni. My two grandchildren couldn't make me smile. A két unokám nem tudott mosolyra fakasztani. And so changing how we think and how we feel is a conscious choice. Megváltoztatni azt, ahogy gondolkodunk, és ahogy érezzük magunkat, ez egy tudatos választás. Which then changes the health of our body. És ez megváltoztatja az egész testet. Because our body, and this is what I teach, only responds to the thoughts that we have. Mert a testünk arra válaszol, amit gondolunk. And there's a really cool book written by a man called Bruce Lipton called The Biology of Belief. Van egy nagyon klassz könyv Bruce Liptontól. Nem tudom, mi a pontos magyar fordítása. And there's another book by Louise Hay. És van egy másik könyv Louise Hay-től. You Can Heal Your Life. Meggyógyítani az életedet. Ennek sem tudom, mi a pontos magyar. Both are incredibly influential in my journey to where I am now. És mind a ketten nagyban befolyásolták az én utamat, azt, ahol most vagyok. So this is what I do. This is my journey. This is to remind people of who they are and what they are. Ez az, amit csinálok, ez az én utam, hogy emlékeztetek másokat arra, hogy ők valójában kik. Köszönöm szépen. Amit látunk a hátad mögött, ugye az a születési helyed. Ezt így az interjú előtt beszélgettük egy picit. Thank you. And the picture that we see behind you is where you had born. This is my family land, ancestral land. This is the mountain behind me is Ruapehu, and in Maori tradition we have as an ancestor a mountain and a river, and they both begin here. Ez az őseim hazája, és a maori új-zélandi tradíciók szerint az őseink egy hegy és egy folyó. So when I'm not happy, this is where I go in my mind. Amikor én nem vagyok boldog, akkor én oda megyek a fejemben. Inside my volcano and I just ask questions. A vulkánomba is csak kérdéseket teszek fel. Ez csodás. És mégis itt tanítasz most embereket, és itt segítesz most embereknek ebben a városban, amit Budapestnek hívnak, és ezt nagyon szépen köszönjük neked. It's amazing, and you are here and you have people in the city called Budapest. And we are so grateful for that, and we really thank you for that. You're welcome. Thank you. Nekem, mint az alapítvánnyal kapcsolatosan is egy eléggé egészségtudatosan gondolkodó embernek eszembe jutott, mi ugye nagyon sokszor fiatalok felé kommunikálunk, és hogy igazából te kiket szólítasz meg elsősorban? Fiatalokat, felnőtteket, idősebbeket? Van-e ilyen valami látásod ebben, hogy kiket érdekelnek a legjobban ezek, amikkel te foglalkozol? So, as the point of view from the foundation, we usually talk to young people. Yeah. And we are really health conscious, and I just would like to know, who do you talk to? Like which age or? Anybody and everybody. I've had 80-year-old people in the classes, and I've had babies as well, but
the ones that I had the most fun with are the kids that are between about 7 years old and about 15, because they just get it so fast and they're amazing. In Russia, 9-10-year-olds. Tehát bárki, volt 80 éves, meg volt bébi is, ami a legnagyobb buli a tanfolyamokon, az a 7 évtől a 50-ig. Igen. És and what was the last sentence? And Russia had 9 and 10-year-olds that just made class so much fun. És Oroszországban volt 9-10 éves gyerek, akik nagyon jól érezték magukat. They showed the parents how to get it. És megmutatták a szüleiknek, hogy hogy kell csinálni, vagy hogy kell venni azt, amiről az egész szól. In France, we had a young 13-year-old girl, or 13-year-old girl, and she just showed her parent, her mother, and all the other ladies that were there how to overcome fear. És Franciaországban volt egy 13 éves ifjú hölgy, aki megmutatta az anyukájának és mindenki másnak, hogy hogy kell kijönni a félelemből. Csoda. Igen. Ezt egyszerre mondtuk, pedig nem beszéltünk össze. Azt szeretném még kérdezni, ugye itt az oka azért, hogy miért velem beszélget és Zsófi fordít, az az is, hogy mindenképpen olyan emberrel szeretett volna interjút készíteni, aki őt még annyira nagyon nem ismeri, és hogy tényleg mi érdekelhet minket, akik látták és érezték azt az energiát. The reason why are we talking with Barbi is because we really wanted to do an interview with somebody who never attended a class. To ask the real questions that are not obvious for us. Én még arra nagyon-nagyon kíváncsi lennék, hogy igazából hogyan is keltélte ki a kerekesszékből. I'm really curious, how did you get out from the wheelchair? The short answer is I changed my mind. A rövid válasz, megváltoztattam a véleményemet, vagy amit gondolok. My children's mother used to get angry with me because I would get exhausted practicing walking when nobody was home. Who? My children's mother, my a gyermekeim anyukája nagyon mérges volt, amikor folyamatosan gyakoroltam, hogy kikeljek a kerekesszékből, és tudjak újra járni. So I'd be really tired, but it was like I refused to give up trying to walk. Nagyon fáradt voltam, de akkor is elutasítottam azt, hogy feladjam, hogy megtanuljak újra járni. But it wasn't until I read Louise Hay's book about You Can Heal Your Life that I realized that I had chosen to die. És addig a pontig, amíg nem olvastam Hay könyvét, hogy hogyan gyógyíts meg az életedet, nem jöttem rá, hogy azt választottam, hogy meghalok. Life was too hard, and there were changes that I couldn't make. Az élet túl nehéz. Life is too hard, and there were choices that I didn't want to make, I couldn't make. És nem tudtam más választást hozni. And so I had to actually make those choices. És meg kellett hoznom ezt a választást. And then the monkey stood up and started to walk. Aztán kikeltem és elkezdtem járni. It was then that I stopped having seizures, I stopped falling over, I stopped doing all sorts of silly things. Aztán hirtelen már nem estem el többé. And I stopped judging myself, making myself wrong. És elkezdtem megítélni és rosszát, befejeztem, hogy megítéljem és rosszát tegyem saját magamat. And that's really, I mean, one of our biggest downfalls. We judge ourselves, we make ourselves wrong, or we fear being judged by others. És ez az egyik legnagyobb gát, hogy megítéljük magunkat, és félünk attól, hogy mások megítélnek minket. I'll give you a really quick story. So my partner and I, we decided we would go to a different mall, super mall in Wellington, the capital of New Zealand. And so we went in the car. Tehát eldöntöttük az akkori kedvesemmel, hogy két különböző different mall, like shopping center. Yeah, nobody knew me. Két különböző plázába megyünk.
ahol So- senki nem ismert. So we got there, and I was able to hold her hand and walk, pushing a shopping trolley. Sorry. So I was able to hold her hand and walk, pushing a shopping trolley, so I didn't need my wheelchair. Tehát tudtam úgy járkálni, hogy fogtam az ő kezét, és toltam a kosarat. And had no problems because nobody knew me, so I didn't feel like everybody was expecting me to fall over. És nem volt semmi problémám, mert senki nem ismert, és senki nem várta el tőlem azt, hogy rosszul menjek. On the way home, we stopped at a mall near us where we normally buy our groceries. Hazafele megálltunk egy olyan bevásárlóközpontnál, ahova általában is járni szoktunk, And I said to my partner, can you get my wheelchair out? és azt mondtam a kedvesemnek, hogy tudnád kérlek hozni a kerekesszéket? She said, why? És ő kérdezte, miért? And I said, because everybody here is waiting for me to fall over if I stand up. Mert itt mindenki arra vár, hogy én elessek. She says, well, what happens now if you just stand up and walk and don't care about what they think? Mi történne, hogyha csak mennél, és nem foglalkoznál vele, hogy ők mit várnak tőled? That was the last time I sat in the wheelchair. Ez volt az utolsó alkalom, amikor a kerekesszékben ültem. Because when I walked into the supermarket, the cashiers that knew me and the other staff that knew me went, woohoo, good on you, instead of, oh my God. Mert a pénztáros és akik ismertek engem, és bementem, akkor ők örültek, hogy wow, klassz. So it was like, cool. Because I'd had 4 years at university in a wheelchair where my lecturers were in fear of me falling over. And Mert so- 4 évig tartott az egyetemen, amikor féltek tőle, hogy el fogok esni. So, you know, it's like you first have to overcome the mind, Először ki kell jönned az elmédből. and then the body goes, whoop, whoop, we can do this. Aztán azt mondja a test, hogy meg tudjuk csinálni. It's an interesting space to be. Ez egy nagyon érdekes tér, ahol létezhetsz. And that's, again, part of what we teach. This is part of what the classes are about. És ez része annak, amit tanítunk, és amiről szól az egész tanfolyam. When we do private sessions, this is where we look at these things that hold us back. We look at ourselves and where we hold ourselves back. És az egyéni kezeléseken ránézünk arra, hogy mi az, ami visszatart minket, és hol tartjuk saját magunkat vissza. Because our biggest break, our biggest stopping tool is our own mind and the fear of being judged wrong. Mert a legnagyobb fék, ami visszatart minket az elménkben, a megítéléstől való félelem. It's not the fear of failure. Nem a bukástól való félelem, It's actually the fear of being judged because we failed. hanem azt, hogy megítélnek minket azért, mert elbuktunk. Including us. By ourselves, we judge ourselves. Magunkat is beleértve, mert mi is nagyon keményen megítéljük magunkat. And we've only learned that because of the environment that we live in. És megtanultak a környezetünktől, hogy ezt így kell csinálni. Jaj, de jó veletek beszélgetni. Really Minden. good to chat with you. And really, this is, I mean, alchemy is just a word. Alkímia az csak egy szó. And the alchemy classes is just a title to give some people their mind something to attach to. És a tanfolyamnak a neve az csak valami olyan, amihez az emberek agyban tudnak kapcsolódni. But really, what it's about is about actually being grateful for you and creating the magic within you. De hogy ez valójában arról szól, hogy hálás vagy magadért, és csodát teremtesz magadban. Does that answer the question? Megválaszolta a kérdést? Tökéletesen, köszönöm szépen. Perfectly, thank you. Cool.
Néztem, tényleg fantasztikus dolgokat csinálsz az oldaladon is, körülnézegettem, és még ami nekem nagyon lassan kilukasztja az oldalamat, hogy hogyan hozod össze az alkimiát, a gyönyörűséges, számomra nagyon-nagyon irigylésre méltó, és szeretném majd még azért egyszer elkezdeni lovaglással ott kint a természetben, mert az már önmagában egy csodás dolog lehet, és csodás megélés. I checked your website and you are doing amazing things. And I'm really curious about how do you connect the alchemy with the horses? Well, how do animals communicate? How do I? How do animals communicate? Hogy kommunikálnak az állatok? There's a sense of togetherness. There's a sense of peace within them. Tehát ott van ez az egység és a béke bennük. So if you are an expanded person where you're not contracted and making yourself small or wrong, Tehát, hogyha egy kiterjedt személy vagy, aki nem húzza icipicire össze magát, the animals feel at ease with you. akkor könnyedsége van az állatoknak veled. And they will actually come to you. I've stood in the middle of a herd of wild horses that have actually just recently been abused by humans. Akkor oda jönnek hozzá. Tehát, hogyha ott vagy ott volt Greg, vad állatokkal, vad lovakkal, akik éppen csak belettek fogva, és bántalmazták az emberek őket. And as I actually went into this area, stood on a hill at sunset, which is when they are the most wary and careful. És én oda mentem erre a területre, naplementekor, amikor ők elvileg a legvadabbak. And I just waited. És csak vártam. And next thing, I'm getting nudged gently from behind because the lead horse is saying, we're here. Aztán éreztem hátulról, hogy kicsit megkocogtatott valami, és ott volt a gyönyörű állat, és azt mondta, hogy hello, itt vagyunk. And they had two babies, one filly and one colt, and they came under my arms. So like this, I've got two heads, I'm rubbing their heads. Aztán jött két bébi a két vállam alatt, és akkor így csak bökögettek az orrukkal. Egy lány meg egy fiú. They just wanted me to play with them. És csak szerették volna, hogy játsszak velük. But the whole herd took turns at being touched and held by me, while the main boy stood watch and made them behave. And made all the others take their turn and behave, not being silly, not being... És ez a kanca odajött, és hagyta, hogy végig simogassam a testét, és a többiek csak nézték a fiú is, tehát mindenki csak udvariasan várt. And for me, it's not about doing anything. Nekem ez nem arról szól, hogy bármit csinálni kéne. But what I was being was I just stood there and was being grateful for the privilege to just stand there. Én egyszerűen csak hálás voltam azért a kívánságért, hogy ott állhatok. I mean, the horses would have been quite within their rights to actually attack me and kick me to death. Tehát, hogy ezek a lovak bánthattak, hogy megtámadhattak volna. You know, I was a bit like a wolf, and I'm a threat to the herd. You were? I was a bit like a wolf. I could have been a threat to the herd, you know? I don't understand this. So if an animal has been threatened by another animal, the herd will turn and attack you or run away. Tehát, hogyha egyik állat megijeszti a másikat, akkor elszalad, vagy támad. But they didn't perceive a threat. They felt a welcoming. Tehát, hogy ők nem ijedtek meg, hanem szívesen láttak. And I've been to a number of places now, horse farms especially, where the horses have actually included me into the herd and taken turns at having me touch their bodies. They will actually show me where they want to be held or touched. És rengeteg helyen voltam, főleg lófarmokon, ahol az állatok befogadtak, és megengedték, sőt meg is mutatták, hogy hol szeretnék, hogy megérintsem őket. One was a Shetland pony. Az egyik egy kis póni volt. Who bites everybody, even his owner. Aki mindenkit megharap, még a gazdáját is. And they have a photo of me with my hand under his neck, rubbing his face
and my other hand rubbing his back, and he's just stretched out in heaven. És van egy kép rólam, ahol a pocakját simogatom, meg a hátát, ő pedig csak oda bújt. And he asked me, he literally asked me, can I work on him? I said, only if you promise to behave. És ő tulajdonképpen megkért engem, hogy dolgoznál rajtam, vagy hogy a testemen, és azt mondtam neki, hogy hát csak akkor, hogyha viselkedsz. And when I said that, he put his head down, and which is a yes, I will behave. And he És did. amikor ezt mondtam, akkor ő lehajtotta a fejét, ami azt jelenti, hogy igen, viselkedni fogok. So it's I don't know how I do it, okay? But I just know that it's the space that we create. And I've seen other people now recreate that space and work with animals the same way. Nem tudom, hogy működik, egyszerűen csak megteremtem a teret, és látom másokon is, hogy újra tudják teremteni ezt a teret az állatokkal is. I have a friend whose dog does not like men. And she'll come and lie on my feet while I'm having dinner. Volt egy lány, aki nagyon félt a férfiaktól, és később ő az ölemben ült, és úgy reggelizett. Előtte rettegett a férfiaktól. And I always get the hero's greeting from this dog every time I go to visit them. És mindig, amikor megyek, akkor ő üdvözöl. So, it's that space. And this is what, for me, this is what transformation is. This is where we can be with everything. Ez az átalakulás, hogy bármi lehetünk. When we choose it, when we choose to be it. Hogyha választjuk, hogy legyünk. A friend asked me, how do I be kind like you? Kérdezte egy barátom, hogy lehetek olyan kedves, mint te. What do I have to do? Mit kell tennem? I said, you can't do anything. You've actually got to choose it. És mondtam, hogy semmit nem tehetsz, neked választanod kell. And it's the kindness that creates the magic. És a kedvesség teremti a csodát. So we're taught in this reality that kindness is a weakness. És ebben a valóságban azt tanultuk, hogy a kedvesség az gyengesség. But it actually takes incredible strength to stay kind regardless of what you experience in this world. Pedig ez hatalmas erő, hogy így is kedves maradsz. I would rather spend time with a kind person than somebody who is aggressively successful. Say again? I would rather spend time with a kind person than with somebody who is aggressively successful. Hogy szívesebben vagyok valakivel, vagy töltök időt valakivel, aki kedves, inkább, mint azzal, aki agresszíven sikeres. Hát, ezt csodálatos hallgatni, és szerintem mások is érzik azt, hogy így tényleg elvisz minket Greg abba a világba, amiben mindannyian kellene, hogy legyünk, és azt gondolom, hogy a Biobalanced Lifestyle Centerbe azért is érdemes eljönni, mert ott így tényleg megteremti a csodát. It's amazing to listen, and you guide us to the place where it's like incredible to be. Thank you. Yeah, people should come to the Biobalanced Lifestyle Center so Absolutely. they can meet you and like there is the space. Yeah. És még bizony nem érintettünk egy-két témát. Én most titeket is kérdezlek, hogy azokról a tudományokról, amiket ő még csinál, beszélgessünk-e, vagy azt egy másik alkalommal folytassuk. Most alkimiáról volt szó még. Talked about many topics that we wanted to talk about. So she's asking us if we are keep going or we will talk about all these things later. We can talk about another question if you like, if it feels like it's working for you. Ha úgy érzed, akkor beszélhetünk még másik kérdésről vagy témáról. Hát ami engem még nagyon érdekel, ez a haka, amivel szintén foglalkozol, és hát óriási, és az még megint másik énedet mutatja, vagy hát egy másik oldaladat. I'm really interested in haka that you are doing as well, and it shows a totally different face or part of you. Can you say that last part again? It shows a very different part or face of you. Oh yes,
Yes. Mesélnél róla egy picit? Could you talk about that, please? Sure. When I was living in New Zealand, I used to go to Australia for classes with access consciousness. And Amikor Új-Zélandon laktam, akkor mentem Ausztráliába Access Consciousness tanfolyamokra. and that's where I got the nickname Magic Hands, because I would work during class. I would massage people or do energy work. És innen kaptam ezt a becenevet, hogy Magic Hands, vagy varázskezek, mert a tanfolyam alatt másokon dolgoztam, masszíroztam őket. Bocsánat, hogy közbe kérdezek, de most lesz nálunk ugye egy access csere, hogy ott lesz Greg, vagy majd lesz olyan, hogy ott lesz Greg, jó? So we will have a access bar swap this week, and she's asking if you will be there, but I said no. No, sorry. I would like to, but yeah. Szeretnék, but you know, this you have an amazing facilitator sitting with you. You know, that's a person that creates that space and holds that space in an amazing way. Van egy csodás facilitátor veled, vagy lesz, aki megteremti és tartja ezt a teret. She's not exactly an access consciousness facilitator, but she facilitates the space in a way. I've had the privilege to watch why she works with people. So. És hogy ő nem access consciousness facilitátor, de facilitálja az embereket meg a teret, és látott engem dolgozni másokkal. So, én csak annyit szerettem volna hozzátenni, hogy nekem is volt szerencsém már Zsófival kipróbálni egy Wing Waves-t, és hát profi, terves, és tényleg minden, ami ehhez kell, szerintem benne van, úgyhogy alig várom ezt is. She had the privilege to have a session, a Wing Wave session with me, and she said I'm professional. But yeah, and there's an amazing space that's created while you've been there. És ott van az a tér, amit közben megteremtek. I mean, many people who know me are surprised that I'm willing to receive a wing wave from Zsofi, because I don't trust people. És nagyon sokan, akik engem ismernek, meglepődtek, hogy tőlem elfogadott Wing Wave coaching session, mert nem nagyon bízik senkiben. Because most people have an agenda. Mert a legtöbb embernek hátsó szándéka van. And I'm aware of the agenda before they even ask the question. És én éber vagyok a hátsó szándékra, mielőtt ők feltennék a kérdést. I don't want people to fix me. Nem szeretném az embereket, hogy megszereljenek engem. But I'm willing to let people help me fix myself. De hajlandó vagyok fogadni segítséget másoktól, hogy én megszereljem saját magamat. So, yeah, and going back to the story with living and working, going classes in Australia. Tehát vissza a történethez, hogy Ausztráliában a tanfolyamokon kezeltem. There was a series of classes that I went to where I'm walking around and I have twin babies, one in each arm, and they were sound asleep. Didn't matter what I was doing, they would stay asleep with me. Volt, ahol ott volt egy baby velem. One baby or more? One. Two, twins. Two. Tehát egy két iker, yeah. és ők ott aludtak mellettem, vagy rajtam, bármit csináltam. And so people go, oh wow, you're so gentle, you're so kind. És jöttek az emberek, hogy olyan kis finom, olyan kedves vagy. And I said, well, that's true, but I can't be the opposite. I can be the demon as well, and I'll run through a wall to protect these babies. So, you know. És mondtam, hogy igen, de ennek az ellenkezője is lehetek, tehát a démon is lehetek, hogy megvédjem ezt a két picit. And when I did a haka one time for Gary as a gratitude thing, they got to see a different side of me. És amikor egyszer Garynek csináltam egy hakát, hogy kifejezzem a hálámat, akkor egy teljesen más arcomat láttam. But you see, we all have this. De mindannyiunkban ez benne van. But we keep it suppressed. We keep all of the other emotions and feelings suppressed. De ezeket mind elnyomjuk, minden érzésre nyomunk. Because we're taught to fear our own potency. Mert megtanultuk, hogy féljünk a saját potenciálunktól.
in New Age, what do you call it? It's basically a religion. They teach us that we could destroy the world if we let go control. We destroy the Planet. Tehát a New Age, hogy is mondjuk talán vallás azt tanítja, hogy hogyha hagyjuk kijönni ennek kijönni a potenciált, akkor ez az egész világot elpusztítja. No, and that's not true. Ez nem igaz. What we destroy is other people's control of us. Amit elpusztítunk, az más emberek kontrollja. And you think about a city, how many people live in Budapest? Hogyha a városra gondolsz, hány ember lakik Budapesten? 1 million people? 2 million people? No, around one. Yeah. Less. So could you imagine the city of Budapest where everybody was self-empowered and self-aware? El tudod képzelni Budapestet, hogy mindenki magabiztos és erős. Would your president be able to do what he's doing to the people? Akkor az elnök meg tudná csinálni azt, amit most csinál. Everyone's go, fuck you, and just stop. Mindenki azt mondaná, hogy menj a fenébe, és csak abba hagyna. Could you imagine what would happen if everybody in Budapest said, no, we're not doing that today, and they all stayed home? El tudod képzelni, mi történne, hogyha Budapesten mindenki azt mondaná, hogy ma ezt nem csináljuk, és csak otthon maradnának? Én már sokszor elképzeltem. I have many times imagined. Yeah. Hát most már nagyon régóta fiatalon úgy döntöttem, hogy elhagyom a várost, és én is elköltöztem egy folyó és egy hegy közé. I decided that I'm gonna leave the city as well, so I moved between a mountain and a river. Cool. De közel Budapesthez. But close to Budapest. Yeah. And so with the hacker classes, we take you to the space where you actually look at that potency without fear. A hackathon folyamon pedig ránézünk arra a térre és arra a potenciálra, félelem vagy ítéletek nélkül. And it's a very scary place. És ez egy nagyon ijesztő tér. For a lot of people, that's terrifying. Especially for men, it's really intense. Nagyon sokaknak, pláne a férfiaknak ez baromi intenzív. In Russia, the men in the class in Moscow had to lie down. It was just too much for them. They all had headaches, including my translator. Moszkvában az összes férfinek ez túl intenzív volt, fájt a fejük, és le kellett feküdniük, még a tolmácsnak is. And all the women are going, more, we want to do more. És a csajok megmondták, hogy csináljuk még. In Deutschland, in Cologne, we had the same there. The girls were, at 6:30, we're supposed to finish at 6, and at 6:30, they're still saying more. Németországban 6-ig tartott volna, és 6:30 még azt mondták, hogy na, csináljuk még. The men were ready to go home at 5 o'clock. A pasik már 5-kor készen álltak a hazatérésre. So it opens you up to be willing to be more. It doesn't mean you have to be more. Ez kinyit arra, hogy több legyél, ez nem azt jelenti, hogy többnek kell lenned. You know, I'm not walking around like I'm going to kill everybody. I can do. Tudok úgy járkálni ezzel én most mindenkit megölök energiával. And there are times when my body does that automatically without me thinking about it because I'm on guard or I'm on duty. És a testem csak csinálja anélkül, hogy bármit mondanék neki, mert hogy éppen ott az a dolgom. But the rest of the time, I'm just this big, gentle lump of jelly. De egyébként ez a nagy, kedves jelly. Yeah. Nagy, kedves zselé vagyok. So, you know, horses, dogs, cats all want to come and play with me. És sorry, my brain is frozen. Tehát, hogy jönnek a lovak is játszani. I like, you said this big jelly, and like... Well, I'm a big jelly, I'm soft and bubbly. Igen, mert hogy ez mindig annyira nem érvényesül, ezért is érdemes lesz eljönni hozzánk egy jót hallgató folyamra,
hogy azért teljes valójában lássátok Greget. So you can see the whole man. But if you come to the class, you can. Yeah. In his like whole reality. Yeah. And this is the thing, but we're all like this. De mind ilyenek vagyunk. But you know, when we go outside the house, especially like if you're in Moscow or Budapest, we hide our emotions, we hide everything, we just flatline and we do this. Then we come home, close the doors, ha ha ha, we can laugh again. De hogy tényleg, hogyha kimész Budapesten vagy Moszkvába az utcán, akkor ott van ez a komoly arc, és amikor hazamész, becsapod az ajtót, akkor megint ez van. And you know, even in Vienna, I mean, I have so much fun when I walk through Vienna. Bécsben is nagyon élvezem, amikor keresztül megyek a városon. Because there you don't show emotions, you don't show you're happy. Mert nem mutatják, hogy jó kedvük van, vagy boldogok. So I walk through the streets and I catch people's eyes, I look at them and they smile. And there's something in the shop. Yeah. És akkor én ugye felveszem emberekkel a szemkontaktust, rájuk mosolygok, ő meg így... They don't know what to do. Where do I go with that? He's smiling at me. Oh my God, he might talk to me next. De nem tudják, hogy mit csináljanak, mert az Úristen rám mosolygott, most akkor ezt miért is tettem, vagy mi ez? But this is it. And what we have to stop fearing ourselves. We have to stop fearing our own potency. Be kell fejeznünk, hogy félünk saját magunktól és a saját potenciálunktól. And like all fear, the only way to overcome it is to step into it and feel it. És minden félelemnél az, hogy tudsz kijönni belőle, hogy ránézel és belelépsz. That could be scary. It is. Igen, ez néha ijesztő is tud lenni. Viszont én azt gondolom, hogy mindenkinek nagyon-nagyon hasznos lenne, és tényleg egy picikét szebbé tudnánk tenni a világot, hogyha eljönnétek ti is, eljönnének, és tényleg éreznék azt, hogy tényleg mi mindenre vagyunk, mi képesek, és azt ki tudja belőlünk hozni Greg, és ez a tudomány, amiket ő képvisel. But I think it was a long sentence. It would be really amazing if people could come and we could create magic with them. Absolutely. And see what can we create. Yeah. This is one of the reasons why I really ask people to come to the Alchemy class the day before. Ezért kérem azt, hogy jöjjenek alkímia tanfolyamra a munka előtt. Because that way they get to feel that space. Mert megérzik ezt a teret. And then during the day, when things get too much, we go, okay, on the tables. And we do a body process to allow the body to help create that change. A nap folyamán, amikor valami túl sok lesz, akkor azt tudjuk játszani, hogy oké, akkor most fel az asztalokra, és kinyitni azt a teret, és ránézni arra, ami feljött, és túl intenzív. And the body lets go emotions about the times where we have created conclusions about where we're not allowed to be that potent. És a test elenged, ahol eldöntöttük, hogy nem szabad annyira potensnek lennünk, és ebből következtetéseket vontunk le, ezt el tudjuk engedni, el tudja engedni a testünk is. It's really amazing. Ez lenyűgöző. Nagyon szépen köszönöm, még sok-sok kérdésem lenne, ugye, a masszázsal kapcsolatban is, és különböző más gyógyításokkal kapcsolatban. I would have like many other questions about massage and healing and other things. Yeah. We can do them another time. Oké, és most ugye komolyan beszélgettünk, viszont azt is ígérem, hogyha ez a személyes találkozó létrejön, akkor egy sokkal lazább hangulatú és egy rendkívül feltöltő buliba vehettek részt. So we were a bit serious with this video, but I promise if we will meet in person, it will be like more ease and more fun and like. Igen, és további információkat ugye Greg Facebook oldalán is találhattok, valamint a Biobalanced Lifestyle Center Facebook oldalán is ki fogjuk tenni, gondolom. Persze.
Nagyon-nagyon szépen köszönöm, és nagyon örülök, hogy ismerhetlek, és még jobban majd remélem megismerhetlek, és megismerhetem ezt a sok csodát, amit csinálsz. Thank you for everything, and I'm really grateful for knowing you, and I hope that I can know you better and know all the magics that you do and create even more. Cool. És kapjuk el még a fiatalokat időben, mert ők még nyitottabbak, mint amilyenek mi vagyunk, de remélem, hogy minket is ki tudsz teljes mértékben nyitni majd. And let's catch the younger age as well, because Yes. they are even more open, but I hope that you can help us as well to like open up. Oh, absolutely. Absolutely. I look forward to it. És And- természetesen Zsófitól is várjuk azt a szakértelmet, és azt a csodát, amit ő képvisel, és gyertek hozzánk, szeretettel várunk mindenkit. Cool. Thank you so much, Greg. Köszönöm, Barbi. Köszönöm. Thank you, Cousin Bobby. Thank you, Zsofi, too. Thank you, for Greg. everything. Thanks so much.